Tisztelt elnökasszony, tisztelt ház, köszönöm a szót. Kezünkben van egyébként egy törvénycsomag, ami több törvénymódosítását tartalmazza. Igyekeztünk átnézni, és igyekeztünk megfogalmazni azokat a dolgokat, amiket javító kritikával illetnénk, és azokat, amiket örömtelinek tartunk, hiszen azért látható, hogy itt a jogalkotó a gyakorlati mezőgazdaságból merített, figyelembe vette a gazdák szavát, figyelembe vette azokat a felszólásokat, amiket én is megtettem, és én nagyon remélem, hogy már sokszor elmondtam, hogy részben az agrárium lesz az a közös pont ebben az országgyűlésben, amit nemzeti minimumként tudunk kezelni. Az agráriumban a szakemberek érzik, hogy nagyon-nagyon komoly gondok vannak, nagyon nagy kihívásoknak vagyunk kitéve itt a Kárpát-medencében. Gondolok itt egyszer az éghajlatváltozásra, és gondolok arra, hogy az ukrán gabona és az ukrán termények által okozott válságra, amit tudomásul kell venni, akármennyire fáj a szívünknek, ez velünk lesz. Az Európai Unió döntéseit nem tudjuk felülírni, viszont a magyar országgyűlés és a magyar kormány elhibázott döntéseit, azokat ki tudjuk javítani, és az egyik feladatunk ebben a teremben. Ellenzéki részről, hogy építő kritikával illessük ezeket, és eljussanak azok a hangok a megfelelő helyekről, a megfelelő fülekre találnak, és remélhetőnek módosulnak. Én végigmennék ezen a törvényjavaslaton, és elmondanám, hogy mik azok, amiket mi találtunk benne. Az első itt, az a 6. paragrafusban, ez a vadvédelméről és a vadgazdálkodásról szól, és amit mi egy kicsit furcsának találtunk, hogy a vadászterületen létesítendő vad mozgását befolyásoló kerítésnél eddig a vadászati hatóság volt az, aki eljárt az ügyben, aki engedélyezte, ezt jogosnak és jónak is tartjuk, hiszen ő egy mindenki felett álló hatóság a megyékben, aki pártatlanul tud dönteni, viszont az 5. pontnál, amikor engedélyezni kell egy kerítést, az a vadászatra jogosultra rólják ki, ez maga a vadásztársaság a mi értelmezésünkben. Ezt nem mindig tartjuk jónak, ezt kérnénk, hogy egy kicsit átnézni, felülbírálni, hiszen itt egy vadásztársaságnak úgy nagyon sok személyes érdek érvényesülhet, szerintük ez nagyon sok vitás helyzetet fog gerjeszteni. A másik pedig itt a vadászati törvény 29/A paragrafusánál az 5A-5A bekezdéssel, hogy kiegészül. Az ingatlan nyilvántartásban szőlő, gyümölcs vagy kerti művelésságban nyilvántartott, és a művelésságnak megfelelő művelt terület esetében a vadászati hatóság a gazdálkodási szempontok és a föld használójának indokaira figyelemmel itt eltérhet a követelményeknek kerítés építésnél. Én nagyon remélem, hogy itt nem fogunk abba belefutni, hogy a vadászati érdekes felülírja, ugyanis a magyar agrárium az változás előtt áll, ha tetszik, ha nem. Más növénykultúrákat a konvencionálisokon túl kell meghonosítanunk, újra termelésbe kell hozni a magas hozzáadott értékű kultúrákat, gondolok itt akár szántóföldi körülmények között zöldségre, gyümölcsre, amik kerítéses védelmet kell, hogy élvezzenek. Mindenáron, mert például gondoljunk bele egy szőlő, egy gyümölcsös kultúrában, kicsit tréfálkozva elmondva, egy vad által elkövetett tavaszi meccés, esetleg egy agancs tisztítása a törzseken, az évekre szóló visszaesést okoz a termésben. Tehát ezt kérném kiemelként kezelni, és itt még annyit kérdeznék, hogy ez az ingatlan nyilvántartásban a szőlő gyümölcsös terület, ez csak a külterületekre vonatkozik, vagy az átkertekre is? Ezt gazdálkodók kérdezték, nem tudtuk értelmezni, ebbe szeretnénk itt most segítséget kérni. Akkor a következő pont, ahogy átnéztük, az a személyes örömre szolgál, és én a magyar autós társadalom nevében szeretném megköszönni a törvényalkotóknak, hogy amit számtalantól felszólaltam, és nem is igazi vita, hanem komolyabb beszélgetés volt itt erről, és akár a mezőgazdasági bizottságban is, ez a vadban okozott kár az autós által, amikor vétlen az autós, és itt külön kiemelném, hogy vadászható állat járművel történő ütközés esetén a vad elpusztításával okozott kár nem érvényesíthető, ha a kár bekövetkezése a jármű vezetőjének nem felróható magatartásán alapul. Ezt ismételten köszönöm a Magyar Autós Társadalom nevében, egy nagyon fontos pont lett tisztába téve, és én nagyon-nagyon remélem, hogy ennek lesz folytatása. A másik, amit én szeretnék megemlíteni, én tudom, hogy ennek a törvénynek vagy törvénycsomagnak nem a része, de nagyon-nagyon szeretnénk az agrár és az autós és minden társadalomról
részéről valahogy rendezni ezt a dolgot, ami most nagyon nagy feszültséget gerjeszt mindenhol. Ez a mezőgazdasági termelők, autósok kontra vadásztársaságok a vadkár terén. Nem tudjuk üdvözölni azt az ötletet, hogy az agrárkamara majd behajtó céget alapít a vadásztársaságok kárára, hogy behajtsa a vadkát, mert tudjuk, hogy valahogy be kell hajtani. Mi azt szeretnénk továbbra is, hogy ez a magyar költségvetéshez képest, ez nem mondom, hogy elenyésző, nem túl nagy összeg, ez a 21 milliárd forintos éves vadkár, itt az államnak kéne mi véleményünk szerint vállalni a felelősséget, és az autósoknál okozott kárnál az autós társadalom, akikkel egyeztettem, szervezetekkel hajlandóak a megosztott kárvállalásra, hogy mindenki valahogy rendezze az anyagi részét, ők akár egy külön vadkár biztosítás, hogy az autókba okozott vadkára hajlandóak lennének. Én itt arra kérném a tárcát, hogy ezt a biztosító társaságokkal valahogy egyeztesse le. Vadásztársai korrektnek tartanák azt a lehetőséget, ha ismét tudnának vadkár biztosítást kötni komolyabb formában, vagy az állam átvállalná helyettük. Ez nem tudtuk kiszámolni éves szinten mekkora összeget jelent, de nem jelentene milliárdokat. És mindenki nyugodtan tudna autózni, a vadász nyugodtan ki tudna menni egy vadától okozott balesethez az autóshoz, nem lenne konfliktus és probléma, és mi véleményünk szerint ez erősen gesztus értékű lenne. Amit én külön kiemelnék így a végére, abból is volt felszólalásom, mi is jeleztük, és hál' Istennek több helyről befutott, ez a nem őshonos dánvadnak a kártétele az országba. A mértéktelen elszaporodása, és én nagyon örülök, hogy kiemelték a dánvadnak itt most a károkozását, az azzal kapcsolatos dolgokat. Én javasolnám mindenkinek, főleg Szabolcs-Szatmár-Bereg megyét, ott is a beregi részt. Amikor egy komolyabb aszály vagy bármi van, ki lehet ballagni, megnézni a dánvad által torrarágott kaszálókat, ami a gazdálkodók elől veszi el a hasznot. És még kitérnék egy pontra a vodkára, és az Isten igazából nevezzük, ugye ez csak egy eszmefuttatás, de arra kérem, ezt nagyon komolyan fontolja meg mindenki, aki ezt hallja. A vodkár az nem egy elsődleges kár. Az egy több lépcsős kárrá fog változni, ugyanis az a termény, ami nem termelődik meg, az nem hoz profitot a gazdálkodónak. Az a termény nem kerül feldolgozásra, nem hajtja a mezőgazdasági feldolgozási ipart, és a végén magyar termékként nem fog kézterméként se idehaza, se a nagyvilágban érvényesülni. Ami még így a végére külön öröm, hogy én Németországban hallottam hasonló példát, ahol azokat a cégvezetőket, azokat a cégtulajdonosokat, akik mondjuk kinyíltan, sunyiba, szándékoltan, rossz hiszemből tönkreteszik a termelőket, eltiltják és behajtják rajtuk az okozott kárt. Ezt kimondottan üdvözölendőnek tartom, és követendő jó példának sok területen, és örülök neki, hogy az agráriumban ez most példaértékűen meg fog valósulni. Köszönöm szépen!